felújítás az úgy kezdődött, hogy a lányom rögtön kitalálta, hogy minek hol legyen a helye. A család összeült, megtárgyalták, veje még csinálták a beépített szekrényeket, padlószőnyektől a járólapig mindent ketten csináltak a két vejem. Lányom találta ki az ötleteket, hogy mi hol legyen, milyen formában. A konyhabútort ő tervezte, és úgy lett összerakva. A konyhabútort is az Eresbe tervezte. Ott is vettük, és a vejem szerelte össze. Két vejem csinálta az egész lakás felújítást. Bár mostanában a bútorokat már nem kell cserélni, mert minden tökéletesen jó és rendben van, viszont ilyen kiegészítőket a Tündérszigeten nagyon szépeket lehet venni, és ott szoktunk vásárolni. Gyönyörű ajándékok vannak, születésnapra, névnapra. Lányom kreativitásának köszönhetően az évszaknak megfelelően próbálja a színeket változtatni, tehát ha tavasz van, akkor egy vidámabb színt. Egyszerű legyen, kényelmes legyen, elég nagy a család, hogy variálhatók legyenek a bútorok. Mondjuk az étkezőbe, hogy szétnyitható legyen, nagyobbítható asztal legyen, hogyha sokan vagyunk, akkor elférjünk. A gyerekbútornál, mikor a kis unokám megszületett, akkor a kis ágyat vettük, ami átalakítható, most már kis heverő lett belőle, úgyhogy nagyon praktikus bútorokat választottunk. Sok helyen megnéztük, keresgéltünk, és az Eresnél döntöttünk, úgy praktikusságban, mint árban, és magyar termék, arra törekedtünk, hogy magyar termék legyen, és megfelelő árban, szóval jó árfekvésben, és szerintem ez volt a legjobb választás.